Sziasztok, Kedvencsődő vagyok, és ez egy vlog videó lesz, amiben azt szeretném mondani, hogy miért nem tudok videókat felrakni most. Ugye 2 hete nem volt már videó, nekem most itt a nap a szememben. Szóval pontosan azért nem volt 2 hete videó, mivel a technika befingott. Én meg itt lóbalom össze-vissza a telefont. Szóval a videórögzítő programom befingott, ezáltal nem tudok videót felvenni. Szóval már próbáltam más programokat, de nem segített. Szóval most még azt próbálom megoldani. Amint sikerül, már rakok is fel videót, befejezek az Outlast-ot, azt a kis szarfos játékot. Azóta nem nyúltam hozzá, nem akarom kivinni, hogy nehogy lelőjem a poént, vagy nem tudom mit, a horrort. és itt fák vannak mögöttem. Igen. Szóval ez a kis vlog videó ennyi lenne. Ha tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, de ez most nem fontos. Itten csak ezt szerettem volna mondani, hogy miért nem volt 2 hete videó, és már nem kéne annyira mozgatnom a kamerát. Szóval, sziasztok!